Hello mindenkinek, én Strumfi vagyok, Én meg Nektor. és itt vagyunk a Gun Mayhem második részével, ami némileg érdekesebb, mint az első, habár körülbelül ugyanaz az egésznek a célja. Már is kezdenünk. Nektor, tényleg. Tutorial. Tutoriálja. Jó. Hát igen. Megint én vagyok player 1. Azt hiszem, hogy megvan ugyanaz a karakter. Mindegy, ne vesződjünk ezzel. Ott ma mehettél volna a cancelre is. Jó van, de várni itt lehet azt is választani. Azt a... Na várjál. Color az. Vörös? Igen, a szemkendőd is vörös, a színed is, Na várjunk, akkor rakd ezt a szép szakállast, az... az ronda. Na, ez a legjobb, azt hiszem. Ja, meg várj itt. 33%-kal megpróbálkozunk megint. Úgy ezt minden múltkor megkapod és le is esel. Hát nem leestem a múltkor, hanem a Oké. fejemre esett. Egy másik fejű. Na, ezt egyedül kell végigcsinálni, mert ez csak tutoriális. Én itt még nem vagyok legális. Na hajrá! Roll. Jaj, ilyen profi. Azt a... Fú, júj. Na, olyan a fejűvel ennek. Ja, ezt most dinamítnak. Ne. Oké, ott a dolog az mennyit fel. Oh yeah. Na, muszáj. Remélem örök golyó van. Nincs. Na. Na jó, Na. Fúj. egyszer öld meg. Járjon jól. De ez hű. Jó van. No. Mission complete. Oké, Ennyi. na jó. Akkor mehetünk. Nem kaptunk fegyvert. Jó. Vagy itt nem is kapunk? Hát, na hol a nyuszifő? Te nyuszifő. Na, legyél szakállas. Hogy ez a Ne, maestro izé basszus. kell nekem ilyen... Várja. Itt az angyalka. Oké. És... Ez jó. Jó ez. És ez. Igen, shotgun megint. Oké. Szóval... Szóval. Mehetünk. Na szóval... Húzz feje van a másiknak. Hogy nekem! Úgy. Mi az, hogy hagyjam neked? Aki kapja Majra. Mario. Majra. Az az enyém. Na, ennyi, látod? Na, neked gangster shotgun, nekem minigun. Ha van ki, Hát az enyém. hát nem. És De rám nézzek, esett a hogy doboz. Hát de nyugodj már meg! Hát. Minigun. Van a... Oké. De jó, én félre is állok, akkor csinálj csak nyugodtan. Jó van. Fogjon ki a golyót. Hát, Aha. Ez Oké. egyáltalán kifogy? A minigun? na jó, tovább. Hű, itt már két kemény csávóval küzdünk. Mindegyik viszel egy cuki kötött sapkát. Köcsög. Hát, mi rajtam van. De ez annyit tölt. Vagyis itt annyit töltnek a karakterek az elég. Oh, megint minigun. De jó, 33%. Ami nem volt meg az esély szóval. első részben, az most megvan a másodikban. Jó. Miau. Na jó. Várj. Ott az egy... Megint minigun kaptam. De hát én szerencsés vagyok, hogy csak 33% esély. Élvezném neked 100% és kapna egy másik fegyőt. Hát, ha 100% akkor biztos 100%-ra mondom, hogy nem fogok mást kapni. Na, Ennyi. ez jó ez a minigun. Na jó, Triple kifolyt. jump.
Ja, itt a csávót utána ugrani. Na ez olyan, mint a Mikulás, csak Görögországban. Hát nem, szerintem ez egy gyerek akar lenni. Hát de mi? Ja, azt hittem. Most Következő hogy te láda az kaptad? enyém. Mit én kaptam? Hát én lőttem. Az az enyém. Nem minigun. Nem baj, is meghaltam. Köcsög meg Gridi kill. Ó, s nem lő ki le. Na az... Az. De mi az, hogy Mondtam. akár? Nem baj, ez is lesz az a... Nem tudom. Na, gyere. Ne! Valami jó csak. Valami. Hát de mi az, hogy nem tudok felmenni? Ne, az az enyém. Aha. Dögölj meg! Há, megint mindig a... Na, álljál félre. Meg az is se. Nem baj neked. Ne! Ne! Ó, na... Jó, nem. Oké. Moderate. Na jó. Mindegyiknek ott van a neve mögött, hogy Ar. Látod ember, hogy elvettem volna, akkor az most... Mindig az. Há! De egyfele én lőjük. Jól van. Az. Nem igaz ember. Dehogy nem. Na, vedd el, ott nem van egy fegyú. Na látod? Sokat érek vele. Nagyon szexi vagyok. Így. Ne! Miért Te ebben kettő mi van lenne? kettő? Ne! Invisible man. De nem muszáj belőlíteni a mikrofonba. Hát the ghost. Oh. Oh. De mi az, hogy... Na várjál. De bezzeg! Bezzeg. Lelőttem. Nem. De. Ó, köcsög. Hol vagy? Tedd Á, meg látható, kicsi ezt lelőve. Tedd láthatóvá. Mi vagyok én? Írj. Jó. Sniper. Nem mondod. Ne! Ez az. Én lőttem Én le. lőttem le. Classic. Valami klasszikus. Azaz. Na most biztos én lőttem le. Igen. Tudom, hogy ő vette. De most nehogy meghalljunk. Automatisan. Hát, ne! Ridiculous. Oké. Tüdü. Jó. Avalon. Egy avalon. Hű. Az nagyon belőtt a sírője. Az megint. Nagyon sajnálom. De ez alig lő. Ember kettőt lők, s már tő. Szevasz. Még, te is. Az Gyere. ilyen automat. Te, ho, mi van? Nem minden az. Ennek látszik. Double team, azaz. Ó, most két kemény csávó van a pályán. Oh. Láttad? Nekem van két Visszajött, életem. visszajött. Ezeknek Azaz, na. Igen. ne nyomjad őket. Előről, hátul.
Jó. Az most az enyém. De nem, majdnem rád. Na, jó. Jó, még van egy élet. Olyan ennek elfogy a golyója valaha? Nem! Vagyis így. Úristen! Na, dinamit. Ja, ez Ez nagyon durva. Úristen! Na jó, gyere. uno. Szórjad. Júj. Szerintem levehetnék grafikát egy picit. Hány élete van? És ennek a csávónak pisztolya van? Hó! Azért Explozív. Kösz szépen. Jó van, Ha leesett. magadat megölöd, akkor is. Ez Az egy kivet. az. Juhú. Meghalsz. Gyere. Mondtam én. Én öltem meg. Hí! Megöltél minket is, te állat. Na, öld meg. Most ezen múlik. Italika! Ó, na. Na jó. Szóval. Na jó. Nyomjad. Júj. Kész, én elrepültem. Megdög lesz. Ne! Ezt most úgy Most te ölted meg. Te Kész, eltél meg. Készen erre küldtem, mint a Ennyú. Nincs esély, hogy megöljük. De ne szórjad már rám. Leesett? Explozív kill. Na, elég már annyi. Na, ide is. Na jó, én aztán most kimaradok egy kicsit. Unor, csináld meg, jó? Egy élet. Ez az. Nyugi ember, meg fogom ölni. De... Na, most megcsináljuk. Csak egyet dobd! Mondtam, hogy egyet dobj. Nem az én bánom meghaltál. Nem. Hát, oda kéne figyelni néha. Amúgy észrevetted, hogy ez a kínai nappalon van? Jó. Nem. Hát de bakker, mi mindesekre? Nem volt. Megint meghaltál? Igen. Hé! Köcsög. És hogy tudod messze dobni? Hát tartom ember, amivel Ja. kell nyomni. Hát de most... Tartom ember, amivel kell nyomni. Na. De ne örüljél, amíg nem kell. Még egy életem van, neki 3? Hú, ez melyben lesz meg. Főleg, ha így halad. Á, hogy haladjak? Így, ahogy te? Na most megmondtam, hogy... Mondtam. Na jó. Szóval most én nem csinálok semmit. Szerintem keressük egy hacked változatot. Nem. Most én nem csinálok semmit. De jó. Na, gyere ide fel a Csak tornyokon. dobálom minden is. Akkor jó. Hí! Na jó, gyere dobálj. Na, megfog. De... Jaj! Meghalt. Egyszer. Nem baj. Az előbb egyszer se öltük meg.
Na jó. Júj. Húha. Oké. Ó, francba már. Ne. Várjál, azaz. Na, Bakker. az. Fail. Bakker. Most nem. Na jó. Hajrá, Hunor. Kérlek. Ez az. Vigyázz, kutyikú! De nem, na most megcsináljuk. Ideje lenne. Ő még mennyi fájolom. És még 15 percig tartunk, mindjárt 16. Ó, az is. Na, az ő az? De jó. De rám dobjad. Bakker. De... Vigyázz! Jé. Jó van, ez az. Jó. Hány értem? Utolsó. Kettőt már leszoktam. Vigyázz, mindannyiunknak egy élete van. De nem tudok ugrani. Na, Jó van. az végre. Jó. Mindig van. Degály. Ez az. Az az enyém. De jó, hogy visszalők. Hát, Na, engedj közel hozzá. az az enyém. Nem minigun. Ó, hogy minek szökted át? Rád is zuhant. És nem az. Találtál benne, hogy kellett volna. Bakker. Sokon tánzsír. Krom. Ez ilyen profil, csak felhúzta. Na várj. Oké. Ez az. Strumfield meg. Gangster shotguns. Mi is mindenkinek azon? Nem, csak ennek a két köcsögnek. Ó, ember, ezek kemény csávok. Ne ott talán bejel. Hagy... Kaptam volna shotgunt. Hát, valami érdekel a shotgunod most komolyan. Nem kell közel kerülni, és akkor nem olyan nagy ászok már. Hagyd! Hát elvették volna ők. Ó, milyen kis sniper. Új, köcsögök. Jó. Egy megölve. Ó, És akkor. de alig tudok lőni. Hát ez van. Ja, a 4-es nyomom. Ó, drága jó Isten. Ja, és akkor azért mentem még balra. Ó, ó, Istenem. De most- Sokszor azt gondolom, hogy nem az én testvérem vagy. Ez milyen shotgun? Jetpack. Hoppá, ennek még van 3 Sávó érte. vagyok most. Gyere. Hé! Hát mi a? Szállj ki a játszmányból, nem shotgunos vagy. De, Mhm. van az. Jó. Hát de rohagy meg! Az enyém a legjobb shotgun. Most. Úgy. Oké. Az de... De balga. Nagyon mini al. Na, jó, él. De amúgy észrevetted, hogy mindegyiknek al a neve? Vagyis hát a legtöbbnek. Easy al. Kétszer easy al. Jó, mert Moderator. haladjunk.
Jó van, csak gondoltam kicsi felvilágosítás. Jaj ne. Jaj, itt lesz Terminátor mindjárt. Úristen. Jó, azt nem tudtuk legyőzni. Nem baj. Ja, de baj. Most nekünk nem fegyünk van. Istenem. Ne! Azaz! Nem! Megölted? Persze. Hát mit akarsz? Mindig a van. De ne lőjed le! Na gyere. Gépfegyverekkel felfelkelni. Gyere csak. Gyere csak. Mi? Hát bakker! Azaz. Ah. Jó van. De milyen buzi már? Kis kösög rózsaszín. Hát de nem meg se lehet lőni. Jó van. Sniper. Köcsög vettél vagy Szegény. Na ez az. Most meg tudom lőni jól. Na most két buzi van a falon. Ez az. Ez az. Kétszer haltam. Ez nehéz lesz. Oké. Ezek ilyen mexikai hekkusok akarnak lenni. Azaz, sniper. Juhú, assze. Mi? Egy golyó volt benne! Ó, köcsög. Vigyázz, a fiam. De ne engem lője. Ott a láda, ott. Nem ez. Mi van? De ez a kettes, az nagyon nyomorék. Mindeszi el a ládákat. Na jó. De rájöttem, hogy nem unod, hogy csak ilyen szar gangstered van. Hát tudom milyen jó. Oda megyek, és próbálkozok, és lelövöm. Az enyém. Tögei. Hülyekesve. Hogy de mi a? Ó. Azt hagyd már nekem. Két élete van ember, most már le kéne lőni valamit. Igen, mindig Ezzel van visszajön. segítségével. Menj oda. Hogy? Hát beszart. Ó, az anyád köcsög. Ez az. Igen? Na, várjál már! Istenem. Na, oké. Most nem tiszta hangot, mert le volt húzva. Amúgy szerintem Facebookból is kiírtatunk. Jó, bocs. Na jó. Szóval. Safari shotgun. Szívít. Pitol De ez a meg! mexikói. Nem, hát Safari. Ahhoz képest, hogy indiánok, ilyen nagyon kezdetleges indián bábuk vannak a háttérben. Én meghaltam, mi van? Mi az Isten? Ez mi volt? Egy életünk van. Hát, let's die. Fucker. Jó, egyszer meg. Nem. Én is meghaltam. Na, De ennek 5 élete van, mi a jó ég? ez buzi. Nem! Jó van. Középen kell maradni.
Hát mert tőled, gondolkozz egy kicsit, ez az, elgondolod, ez az. Ennyi. Látszik, hogy ebben tesója vagy. Mhm. Too fast. Igen, nem is egoistani. Mi a? Tudsz? Előköm, és te beleugrsz. Ott a shotgunod, vegyed el. Hát nem kell szaros shotgunod. Mik az a kedvenc vegyél, mint ez? Nem, hogyha te ajánlod. Azaz! Értem. Hát, azt És én nem, én szedtem le. mi az, hogy te szedted, de én löktem el? Hát nekem adta a pontot. Mi a? Elvetted a kétszer cuccot. Hát az annak önálló életem van, hogy mi van? Hát persze. Hogyha már te nem vagy képes önállóságra. Látod, ennyire önálló vagyok. Mi az, hogy elveszem megint előled a shotgun fegyvert. kaptam? Na jó. De materializál. No name. Ó, Terminátor. Oh, fucker. Na, 5 élete van. Ez meleg. Hát az biztos. Egy. Azaz! Most beleugrottam majdnem, a hajamat lesütötte. Jaj. De nem ugrik. Jó, ez kellett még meg. Isten. Váj! De várnak, hogy ne éljen meg! Minden. Nem igaz. De ezzel szerintem nem fogunk tovább jutni. Nem biztos. Ott egy jetpack. Na vigyázz el. Lőd le. Iga. Zsiga. Nem, Iga. Ez az. Jó. Jó, nem fogom megölni. Bízunk benne. Várj! Ne köcsög! Na jó. Szevasz, kezdjük előről. De ezt nem fogjuk megölni, szerintem menjünk a pályán ezt. Na bakker. De mondom, hogy menjünk a másodpályára. De nem megyünk, megcsináljuk az összeset. Hát ezt nem tudjuk. Dehogy nem tudjuk, egyszer már megcsináltuk, megcsináljuk még egyszer. Ezt nem csináltuk meg soha. A francot nem csináltuk meg. Na. Akkor, ha nem érdekel, akkor megcsináljuk most. Mozogjál már, ne álljál ott egy helyben, mind a szar. De ez csicska nem lesz elő. Látod, egyszer már lelőttem. Azért van 5 élet, 3 élete. De elkapsz? Ne vedd el a chat! Na szevasz. Na gyere. Egy. De mi ez? Mi ez? De nem tudjuk megcsinálni. Pessimista buzi. Tessék, egyszer le van lökve. Igen, és én jövök és egyből elő. Ez van, ezt kell szeretni. Hát nyomod azokat a gombokat, az enyémek nem mennek. Ó, hát nem mondod. Nézzek, megint beugrok, és elkap. Na. Na. Jó, Istenem. Na jó, most csak menekülünk előle. Eltalált! Niga! Ó, inkább leszükök magamtól. Döngölj, azt kell még speed, Nem elég, hogy itt egy ilyen robbanos tudca van. Na jó, még egyszer. De ki a buzi talál ki ilyeneket? Hát, megcsinálta. Na, lőd. De nem szökik. Ó, igen? Gyere. Köcsög rasszista. Nem látod ilyen fekete? Schwarzenegger, gyere. Ez az. Na, így kell. Bomba kell. Ja. Mondom, bomba kell. De nem halt meg. Ó, Istenem, nem most.
Jó van, lehet. 4 élete van. 3. Nem az az enyém. 3 élete van. Gyerünk, Hunor, azzal megölheted. Gyerünk! De milyen? Csicska! Hunor! Légy ne! Úrist! Csicska! Felment a vérnyomásra. Na jó. Most még hányszor fogjuk újra kezdeni? Ameddig megcsinál. Szerintem Jó, leesett. innen tovább gyorsítsuk. Van. Ez lehet, hogy megy is. Képzeld, hogy beesik. Mi? Unor! Több életünk van. Jó. Na, akkor nem gyorsítsuk, nem gyorsítunk. Gyerünk, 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 köcsög, gyerünk. Gyerünk, köcsög. Ez Még még egy élete van. élete van, köcsög. Jó, hogy ember egyik le. Jó, Na, én állok most előd le. Jó van. Na, szóval. Mi? Hunor, Na, benned bízom. jó, menjünk. Uram, Mi? Ó, ilyen csiskákkal között. az egész hardal. Na, jó, mit csinálsz, ember? Én itt rég lelőttem volna kettőt. Három buzi ellen. Na, nyomjon nekik, nyomjon. És még itt olyan szarokat se küld. Öj, na jó. Más módszer. Vigyázzál magadat is, ne nyomod. De melyikre figyeljek? Mind a háromra. Végére? Na ezután megpróbálod te szépen. Jó. Na, gyere. Lássuk. Most olyan át fogod alakítani? Hát jó van, jó van, jó van. Hát most mi van? Erre én is gondoltam. Mi a jó Isten? Az szép. Jó, várjál már, na! Szerintem... Na jó, várjál. Mibe kell menni? Várja, itt fél van. Mi mozgatod? Na jó. Nem, várja. Ó Isten, verjen meg, hagyjad már! Add ide azt a rohadt egeret! De dögölj meg, most Na, mi? jó vagy. Én legalább kettőt lelőttem. Na jó, most megvan. Szerintem kapcsoljuk ki az egeret. Megvannak a nyilak. Te karaktered, de nem lehet ember, olyan szarpisztolyod van. Na, Nézzek. ragd be a te pisztolyod. Hát ez nem lő egyáltalán. Ilyen buzi revolveres. Na, várjál akkor. Nem egy... De várj. Na. Ez jobb fegyver. Na, nézzük. Ezzel lehet lőni normálisan. Igaz, hogy lelő. Igen. Te eddig már lelőttél volna kettőt is. Igen, jó van. Tovább. Hagyjad már, na most mit szólogatsz be? Né, látod? Egy meghalt. Igen, nekem mikor 4 életem volt, akkor volt meg egy. Szóval Miért nekem hány volt? 3. Hát nem sokkal kevesebb, mind a 4. Na látod, már megvan még. Na, csicska, Cuccos. add ide. Na várjál, szerintem itt... Nézzük meg a fegyvereket. Firepower,
de nézzek. Ó, na legyen ez. Na. Ezt meg kell várni, hogy nem a pajzs. Ó, Ezt ne hagyjuk ki. hát ez az utolsó. Hát tudom. Hát de én úgy emlékeztem, hogy itt engedi a kétmenetest. Csak nem jutottuk el. De igen! Nem jutottuk el, nem nyírtuk ki a De terminátort. kinyírtuk a köcsögöt. Nem nyírtuk ki. Ez nem fog sikerülni, túl sokan vannak. Nézzel ott ezt a napszöveges Úgy köcsögöt. olyan be. Ó, az anyád. Úristen. Szerintem ezt hagyjuk. Várjál. Úgyis meg fogsz halni. Megint van még a PlayStation. Mi van? Zöldség buzi. Meg lesz a fejszenyel. Te de amúgy láttad, mikor eldobja a fegyvert, vagy kifogyott, akkor, hogyha elkapja, akkor lesz egy ilyen meg. Mi a rák az? Nem Nem tudom. tudom rajta. Na jó. Nem engedem, hogy cigírjatok ki. Én ugrottam. Na jó, szóval, hát mivel nem tudjuk ezt a három ellenséget kinyírni, ezért befejezzük ezt a részt, mert nincs mit csinálni, így is több mint fél órányi anyagunk van. De Szóval, van mit csinálni. Meg. jó van. Köszönjük a Figyelm. figyelmet, azt. Na jó, sziasztok!